aki velünk van ma este, ma délután, az mind a két kezét emelje magasba, és egy tapsot kérünk szépen ritmusra, most! Baromi nehéz dolgunk van! Benn vagy a döntőben! Hölgyeim és uraim! Egyébként megmondom őszintén, hogy többen jöttek ide, mint a mese. Nagyon jó vagy, pici tapsod! Föltesszük a csatubéra! Most ne hagyd abba, mert fordulj meg, és ott van! Már vannak rajongók Tihanyba is! De jó, jól csinálja! Johnny Gold testvér egyébként. Tapsot kérünk szépen! És a Bavaria Yacht Club is forgat ma. Megjött az RTL Klub. Na még egyszer, pici tapsot közönség! Ha még egy percet táncolsz, tiéd az Audi. A Welt Autók bizásából. Nagy tapsot kérünk szépen, a Welt Autó ajándéka! Gyerünk! Jön a finálé! Taps! És nézzük, hogy egyre többen csatlakoznak. Oda nézd! A Welt Autósoktól az úriembert nézzétek meg! Kék gatyában! Téged! Kérünk szépen még egy kis segítséget, maradjon a cím, gyere, te jössz, gyere be mellé, gyere, mutassál valamit, Azt mondja, hát kérem. Azért egy tapsot adjatok már rá. Nagyon kemény. A csont és bőr. Ugyanott edzenek, mind a ketten. Hölgyeim és uraim, ez a golf mozdulat. Ez már a vége, a lecsengés. Kicsit tapsot tegyünk rá, jobb oldalról, bal oldalról. Hát nem ez a lényeg, hogy mindenki jól érezze magát. Hölgyeim és uraim, egy óriási taps.